Köszönjük szépen a csírt. Szóval, fantáziadúsan fog telni. Itt álltunk meg, arra emlékszem, itt álltunk meg a játékban, már csak azért is, mert megcsináltuk az összes létező mellékküldetést a játékban, és mármint amit felajánlott a game, hogy kitöltsük a stream végi időt, és most jön az új story mission, amire úgy gondoltam, hogy biztos, hogy nagyon hosszú lesz, azért nem vágtunk bele. Annyit tudok, hogy megcsináltuk ezt az új kardot, ami ilyen, hát ilyen fekete-piros. Brother Game, nagyon szépen köszi. Mr. G from KGB, nagyon köszönjük a 73 hónapot neked, és Somi nagyon köszi a 78 hónapot neked. Majd szólj, ha megtaláltad. Nagyon szépen kösz. Okidoki. Köszi, Rebur. Jó reggelt neked is, Ellen. Várj csak, Ellen. Végülis ez lehet Ellendír. Csak igen. Szóval darkos a kardacska. Beszéljünk, kezdjük meg, induljunk meg. So what God's forsaken corner of the realm is Sid dragging you off to this time? Oriflamme. The holy capital. Igen, a fővárosról van szó, ugye elmondta nekünk, vagyis megbeszéltük a tervet, és akkor irány a holy capital, Kernstow. Hát de most nem tudom, hogy itt vásárolnunk kell bármit. Potionből vegyünk 4-et, hogy legyen potion. You'll not find a better price than that. Jó, van, akkor megveszünk a potion-t. Megveszünk egy high potion-t. A többi meg nem izgat, jó? Szerintem valuable. Yes. Oké. Okay. A fling tangot meg most csináltam meg, úgyhogy azzal nincsen para. Speaking of Oriflamme, I hear the trading routes leading south have seen more than double the usual. Benedikt köszi a 14 hónapot, és Buksi köszi a 17-et. And a Tintyre's borbile tea. Oh, just go and see Otto, will ya? Will ya? Alright. Beszélünk még Ottóval is. Nála már ja nem, azt hittem, hogy kocsmáros. Ő Otto. A bowl of brown. Sid's been talking about bringing down a mother crystal since I've known him. But that's all it's ever been. Szóval ez a Mother Crystal elpusztítás, ez egy eléggé elmebeteg tervnek hangzik, mindenki meglepődött, de ez van és kész. Well, you couldn't have picked a better moment. Seems the hiding the royalists gave him wasn't enough to dampen old Sylvester's spirits. His legions are on the march again, this time due south. Another war. All as the great Grieger wills it. Bloodthirsty little miss, that one. That's God's for you, innit? Still, might work to our advantage on this occasion. Wars breed chaos. On the front lines and at home. With a fair wind behind them, a handful of like-minded ne'er-do-wells could melt into the back alleys of Oriflamme. No trouble. Is making it to the capital that's the problem. The checkpoint. That's right. Anyone traveling in Ott fogunk bejutni a fővárosba. has to go through Northreach. Lucky for you, I might just know of a way. És ez az Otto tudja az utat, hogy lehet bejutni a fővárosba. No, not that. That gets you an audience with the Dame. And it's the Dame who'll see you safely through Northreach. I'll send the Stolas in the morning. Let her know you're coming. What? We go way back. And she's a true friend of the cause. I'm sure you'll get on like a house on fire. That's good of you, but who is this dame, and where will I find her? She's the proud proprietress of Northreach's foremost house of ill Aha, repute. akkor őt keressük, The Vale. és akkor úgy fogunk She's átjutni. quite a woman, if you know what I mean. A woman. Right. Don't go blinding her with your charm now, lad. I'll be expecting a full report when you get back. Full reportot adunk, Otto. Ne farjál be. Alien reports unlocked. Alien reports? What?
Ó, tehát akkor ezek információk, ezek a Valiant Reportok az elérhető questekről. That's everything. Now to find Gav. És akkor ott van, látjátok, notices, és egy a new quest available. Oh, you're the new lad, aren't you? Goat at your service. Well, at the hideaway service anyway. Otto's put me in charge of reading through the Tehát akkor reports. ezekből a riportokból lesz mellékküldetés, ami fassa? Of the curse breakers, or any other willing volunteers. And there's no shortage of problems, I can tell you. Or maybe I don't have to. I'll warrant a strapping lad like you's got people begging him for help wherever you go. Anyway, if you're ever interested in taking a look over the list, just say the word. Okay. Reckon you could probably tick off the odd thing here and there. They say little acts of kindness are their own reward. But if that ain't enough, these have got proper bounties on them and all. Quick look. Aha. És akkor ez a két új available task van, a Holy Empire of Sunbreak-be, és ez pedig az Imperial Province in Rosaria. Akkor ezek a mellékküldetések elérhetők. És itt látható az, hogy mi a legközelebbi obelisk, hogy ki a client, hol a location, és hogy mennyi gil a reward. És akkor innen egyből oda lehet fast travel-ölni ezekhez a mellékküldetésekhez. Rendben. Majd ezzel foglalkozunk akkor, amikor időnk engedi, most viszont a vagy a főküldetéssel fogunk foglalkozni, és majd utána jövünk mellékezni, amikor arra már nincs idő. De ez biztos basszó lesz ez a mellékküldi. Igen, oda lehet egyben teleportálni Stélon, az fasz, az nagyon fasz. Funny, I never took you for the type. Can't all be as obedient as you, Gav. Eh? Fine day for a little mischief, wouldn't you say? Is this all of us? Actually, Gav won't be coming. Gav nem jön velünk. Drake said is the keystone of the Empire. Oriflamme's in chaos, yes, but that doesn't mean we can march an army through her gates. The fewer our numbers, the better. Ugye azt mondja most nekünk, hogy csak hárman megyünk? Csak hárman? And should that plan Ez 3 dominant, bazd meg. we have our icons to fall back on. Pontosan, amit Sid mond. Azért így. Sid, I don't know if I can. Igen, 3 dominant. Csak 3-an megyünk? Ja, csak 3-an. Come and go as he pleases. Nem tudnánk eltörölni a föld színéről a fővárost amúgy egy fél perc alatt, mi? But then you are no ordinary dominance. Well, he's still got the blessing of the Phoenix, doesn't he? Not to mention what he sucked out of Garuda. And did I ever tell you about how he was once the greatest shield in Rosaria? You know, I reckon he could probably cut us a path out of the capital on his own if need be. Let's try not to find out. We're less likely to be spotted if we travel separately. I'll meet you in Külön fognak utazni Northreach-be, ahol a kontaktunk van. You two behave now. Oké, T. Dávid, köszi szépen, Magic Fringe. Örülök, hogy tetszik a ver. Neked és Smash, nagyon köszi nektek is. Okidoki. Itt a Hideaway, és ez itt Lost Wing. Itt van. Ja, onnan jutunk be majd Northreach-be. Oké. Zsír. So, we're meeting in Northreach. Most mindenképpen a főküldit csináljuk, és majd aztán foglalkozunk a mellékküldetéssel. Tudjátok, hogy így úgy van, hogy a nagyon-nagyon hosszúak a story missionök, és akkor azok után tudunk így, mivel nem tudunk bevállalni egy streamen belül sokszor több a nagy main mission-t, akkor csináljuk a mellékküldiket. És reménykedünk a legjobbakban. Most nem igazán tudom, hogy talán erre. Amúgy nem. De mindjárt megnézem a térképet. Ezt már olvastam. Szóval... What? Ó, ez az út. Akkor előre és jobbra.
Akkor csak jó helyre jöttünk, csak itt kell kifussunk. És itt ezen az úton felfelé előre. Ott egy csokobó. Is it safe to ride to Northreach now? I wouldn't say safe, but at least Azt mondják, nem biztonságos az út. Ha át az erdőn. Állati. Milyen kurva jól néz ki az erdő, nem? Baromira tetszik. Zsír. Ha itt balra lenne egy tisztás, arra majd biztos visz más. Nem keveredünk bajba feleslegesen egyelőre. Ugye ezen a részen itt felfelé még nem igazán voltunk. Csokobok. Vad csokobok. Talán azok a kis repülős gecika. Legkevésbé kedvelt cuccok. Nézzétek csak. There. Az ott Northreach. Northreach. Ott lehet bejutni a High Capitalbe. Aha, ott van, látjátok a nagy kastély. A faszban. Vekni fel, köszi szépen a gifteket. Nagyon szépen köszönjük. The soldiers used to speak of a brothel. And that was north of the checkpoint. I hope the dame has friends in the south. A katonák beszéltek valami kurva házról, északra a checkpointtól. What did you say was in these pies again? Itt van egy kereskedő. Fish, all from the sea of grace. You there? Fancy a drop of the Empire's finest? Nézzük már meg. Aha, itt van a checkpoint, ami tök menő. Közel kell jönni hozzá. Úgy nyílt meg. Merchant. Welcome. A Gaia Blade van nála, de egy ilyet akarok venni. You've a keen eye. I'll be here if you need me. Igen, a Mother Crystal az nagy. Search for the Dame. Várjátok, a Dame-et kell megkeresni, mert biztos, hogy nem engednek fel. Ugye Otto, Simply can't decide. I'll just have Otto az ő kontaktját adta meg, hogy ő segíthet bejutni a városba. Talán ő a ruhában? Oh! És megjelent felette a jöl. Hello! A moment, my lady. A moment. Egy Could kurtizán. afford even that much of my time. Branded. My mistake. No, mine. Upon reflection, you don't have the scent of a branded about you. The flowers. Otto always did know how to please me. More than Sid ever did anyway. Do you think you could please me, Clive? Mi? You're the dame. Let us leave such impersonal titles to my less preferred clientele. You can call me Isabel. Otto assured me I could trust you. Akkor tényleg ide Trust szólt. you. Az már egy jó dolog. You can trust me, yes, but why would you? Help you?
Because that's what we do. Pontosan. Tehát hisznek abban, ami beszéd. Sid did me a kindness when no one else would. Hisznek az ügyben, a brandidekkel kapcsolatban. Without it, I would not be where I am today. And so, I make it a point to do the same whenever possible. Which brings us here. To the final obstacle between you and whatever it is you seek in the holy capital. I fear the guards are not likely to let a masterless bearer pass unmolested. Unless... Unless. Unless, of course, his master deigned to appear. Yes, that will do nicely. Nem élve mondják, hogy a nőkkel tudni kell beszélni. I shall expect a favor in return. Wait, what? Okay. You say these are all from Dalmatia? The fruit's not getting any fresher. Most arrébb ment, hogy ott beszéljünk vele. Mert ott nem volt jó. What the hell are you doing? Tut tut. We cannot have people thinking I tolerate disobedience from my branded. The men who gave me this are no more my masters than you are. But it's not as if I can hide it. From the moment you acquired it, that brand has done naught but take. But today, it is going to give you exactly what you want. Just play along. Ő visz be? Azt mondja, hogy a csicskája vagyunk? Madame, back to the Vale already? But of course, we must make ready to welcome you, my dear. And who might this be? Why, my new escort. The streets aren't safe for a Azt mondja, girl. hogy a What are testőre. the royalists about? Well, don't work him too hard. Well, that rather depends on you now, doesn't it? I'll see you all at sunset. Csak gebasz lesz, hogyha visszajön egyedül, nem? Hold up. Another fucking branded. Well, you're lucky you're with the dame. Now get out of my sight, filth. És hagyják majd egy idő mászkálni a brandidet? That wasn't so bad. Wasn't so bad. They might have recognized me. But they didn't. And even if they had, they wouldn't have done anything about it. The gentlemen of the garrison are some of my best customers. We have an arrangement. Szóval mindenkinek hagyta eddig a városban, úgyhogy mindenki jó fej vele. Nagyjából ennyi a lényege. Igazából a kurva háznak is, meg ezért volt annyira magas pozíció. Doesn't A seem like madame. they have much of a choice. Jó. Na, most itt bent vagyunk. Irány a Vale. Ennek van map? Yeah. Van. Imperial Training Grounds, the Dragon's Armor, the Iron Flagon, the Vale. Oké. Okay. Well then, I suppose. And if anyone requests her company, tell them she is feeling unwell. Madame, you look stunning. Ez egy Vale kurtizán. Shall I have one of the girls draw a bath? That won't be necessary. Szóval ez a kurva ház. Clive, my darling, welcome to the Vale.
Állat. Thank you for seeing me through the gates, my lady. I am in your debt. Well, that was the whole point, wasn't it? And I told you, it's Isabel. Whatever wound you so tight, I wonder. It's certainly not Sid's influence. You, mentioned a favor. What is it you'd have me do? I don't want to keep my companions waiting. If you mean Sid and the girl, you needn't worry. They have yet to reach the checkpoint. Yes, Otto asked me to help them as well. Szóval ők még nem értek To answer ide. your question, I need you to find someone for me. One of my girls. Elcsatangolt az egyik TheVR has hölgy gone for several a days kurva now házból, az and egyik left no kurtizán. word of explanation. Őt kell I megkeressük. began to fear the worst. Attól félnek, hogy mellett As meghalt. if I've spent my whole life searching for people. No, I can't say I'm any good at it. I trust you'll do your best. Gondolom, ezt addig megcsináljuk, amíg megjönnek a többiek. Seal obtained. You accept the moon and stars from Isabel. Proof of that trust. Okay. And hopefully enough to keep prying eyes from looking too closely at that handsome face of yours. Alakul. I have matters to attend to at the Iron Flagon. If you find anything, ask for me there. Okay. I should probably start here. Itt is lesznek mellékküldetések. Megkérdezgetjük a lányokat. Mi újság? You wear the dame's brooch. She must trust you. Ez az új Seal. Enough to have me look for one of your colleagues. A woman by the name of Tatienne. She's Tatienne. still missing then. Oh, if only I'd comforted her. You saw her before she disappeared. The day before, she was in tears. Igen, larabuszár, az biztos. A gift from the dame. It wasn't anything fancy, but you could tell it meant the world to her. You see, Tatienne was an orphan. And she looked upon the dame as a mother, as do we all. So she was upset. And I didn't lend her my shoulder. But perhaps someone else did. Tatienne shared a room. Her chambermaid may have seen something. She's over there, sitting by the pond. A tónál van a szabatásra, hát ha ő többet tud mondani arra, hogy hová tűnhetett ez a kurtizán. What her chambermaid can tell us then. Ó, hogy ez egy tó! Eddig fel se tűnt. So you're the new escort. The Milyen furcsa, hogy az összes kurtizán ugyanaz a testmodell, nem? Poor boy. You'll be knackered before the Az arcuk más, de a testmodelljük az full ugyanaz. Told you share a bedchamber with Tatienne. Did she say anything to you before? Before she went missing. Only that she needed to meet with someone. She did mention a name, but I know exactly. Valakivel találkozni akart. You do. Nem tudja a nevét. Lad from the garrison. Annoying little shit. Spent every guil he earned on Tatienne and picked fights with anyone else who tried to buy her time. Followed her around. Valami kis köcsöggel a Garrisonból akart találkozni. Tatienne was flattered at first, but it didn't take long for her to get scared. Ó, és akkor gyakorlatilag is zaklatta egy csávó. But the dame was so proud of her for how much she was Kurva sok bringing. pénzt költött nála. She didn't want to let her down. This man from the garrison. Did you ever see him? Of course I did. He tried to sneak into our room enough times. Slimy sod's got a scar over one eye. Claims he got it in battle. You've been very helpful. Don't let Van him egy get away sepp hely with a it. szemén. Find him, and you'll find her. Valószínűleg ő rabolta el. A man from the garrison. Seems a trip to the barracks is in order. Szóval a csávó kurva sok pénzt költött ennél. Ez a tipikus eset annak, hogy valaki belezúg a kurvába. Utána meg nem tudja elviselni, hogy hát ő bizony vásárolt szerelem. Heard the bones fell favourably. To the Vale, then, is it? What do you think? No. I'm looking for a man with a scar over his eye. Looking for a man? Does this look like a brothel branded? Fuck off. Hold your tongue. He wears the dame's brooch.
One word from him and the Vale's doors will be barred to us for good. Aha, tehát úgy van, rajta van ugye a címere a madamnak, ami azt jelenti, hogy ha csúnyán viselkednek, bezárják a vázat. On account of him being in Moor. Yannick left a few days back. Said he had dealings with a merchant there. The dame thanks you. Mindenki, gondoljatok bele, úgy van sakban tartva ez az egész katonai ellenőrzőpont, hogy mindenki kurvázni jár, és senki se akarja, hogy ne tudjon kurvázni járni. Ugye? Azért ez elég kemény. És még csodálkoznak, hogy bárki a világon azt mondta, hogy a... Clive, tell me you bear good tidings. Remains to be seen. Reginald krumplipüré. Nagyon szépen köszönjük, és piszok. Köszi szépen a 81 hónapot, haver, és az összes segítséget. Nagyon szépen köszönjük. Oh, Tatienne, you could have told me. This Yannick. The soldiers I spoke to believe he's in the village of Moor. Szóval nem mondta el a madamnak, hogy ez a csávó zaklatja, mert büszke volt rá, hogy sok pénzt kap. Amit a madam. And you plan on traveling to Moor to ascertain the truth? Isn't that what you want? Oh, it is, but I fear sending you there may cause more harm than good. The people of Moor are rather set in their ways. You'll find they have little love for bearers, and they will not hesitate to report one such as you to the constabulary. There is a man in Moor who owes me a favor. Tehát akkor csak rá kellett jönnünk, hogy ez történt vele, nem kell érte menjünk. And he works at the stables. Tell him I sent you. I shall return as soon as I find something. Akkor csak infót szerzünk, nem megyünk be. Oké. Hol van ez a Moor? Itt. És arra nem is tudunk utazni. Nagyon érdekes. És akkor innen át kell jutni. Wow. Most itt át fogunk jutni ezen az ellenőrző ponton. Köszi szépen, Ibar, az 51 hónapot. És már megyünk a város felé, azt nézzétek meg. Látvány! Nagyok a terek. Oriflamme, how many bearers suffer to keep your granaries full? That's enough for today, Branded. Megcsináljuk mindenképpen a melléküldetéseket, srácok, okvetlenül, csak mondom, próbálok úgy haladni, hogy legalább egy főküldetés beleférjen egy ilyen streambe, mert sokszor másfél órásak a main missionök. Ez is már mióta fél órája tart. Azt még csak ide-oda szaladkáltunk. Azt nézzétek, itt is mindenkin van side mission. If the people of Moor are as intolerant as Isabel says, it's no wonder the Empire never sent my unit here. Ő a stable-ös tag. Megnézzük, mi van a merchantnél. Igen, hát a meteoritot megvesszük innen is. Mindenkinél egy van. Na, őt Bertrand. Are you Bertrand? The dame sent me. Sounds about right. Only time I hear from her is when she wants something. Well, go on then.
Talán megcsináljuk az összes mellékküldetést, eddig is megcsináltuk mindet. Úgyhogy ki fog derülni, hogy milyen hosszú idő. Many traders stopped to peddle their wares on their way to the capital, but only one's been seen quarreling with a soldier. Mókai. Nagyon szépen köszönjük. The trader? Aka-vakka. Kaka. Köszi szépen. És openware neked is. If you seek him out, keep your head down. Ó, nyugi. It is, folks round here would sooner hang a branded than help him. And that's even with the dame's brooch for protection. Understood. Itt van egy utazókereskedő, vele fogunk beszélni, talán ő látta őket. What's this? A branded? Where's your master? Must I call for a constable? I come to you from Northreach, at the behest of the dame. Perhaps you've heard of her. Ja, értem, mit mondasz. Nem hiszem, hogy a mellékküldiktől annyit erősödnénk amúgy. Emiatt is szerintem kevésbé RPG-s a game, mert akkor meg tökre úgy lenne, hogy akkor jól felerősítenék magunkat a side mission-nál. Legalábbis, hát nem tudom, lehet, hogy lesznek durvább mellékküldik, amiktől kapunk nagyon fasz a cuccokat. Old though it was, an antique it most certainly was not, as I told him. Nevertheless, he insisted that it was of great value and was quite vehement about my appraisal. I stood firm, however, and for all his bluster, he still purchased a new comb, albeit an inexpensive one. And do you know where he went after that? My customers aren't usually in the habit of telling me whither they are bound, but as it happens, this one did. Yonder ruins, strange as it may sound. Okay. My thanks. Not at all. I would do anything for the dame. Mindent megteszem Adamnak. Be sure, tell her, won't you, that I was helpful. I mean, most helpful. Mindenki azt akarja, hogy a dáma imádja, vagyis hát a madam. Mindenki. Oké. Akkor tudom is, merre megyünk tovább. Nézzük csak. Igen, itt nincs fast travel point, erre megyünk ide. Tovább egyenesen ki és balra. Inodius, köszönjük szépen a baszócsírt, nagyon köszi a támogatást, és a Vajas Krumpléleket pedig köszi a 74 hónapot. Nagyon kedves tőletek, srácok. Köszönjük szépen. Vannak valami romok. Ott látjátok? Az a romhalmaz, amiről szó volt, és hogy azt mondta az utazó, hogy oda ment. Azok ott valami farkaskomák. It smells of death here, Torgul. Úgy látom, hogy itt sok mindenki meghalt. Cuk. We can't get any closer to the village. Basszeg, pont! Ez az! Ez volt jó, de mi is? Kapták? Enemy slain. A farkasoknál volt 80 pénz. Fang és Bloody Hide. Na és ott van 2 hulla. Azt hiszem, hogy az egyik a köcsök katona, a másik pedig a kurtizánunk. Shit. Ja. Well, the wolves have been busy. But the blood is long dry. Mi? Ott a fésű? Régóta megszáradt a vér.
Ő a csaj, ez tuti. A farkasok... If that's true, then the body next to hers will be Yannick's. The girl Yannick went off to sea every night. He said her name was Tatienne. Ez az egyik katona onnan még a városrészből. Now, why would I do that? Unless you think I'd have good reason to. But no. Lehet, hogy hamarabb haltak meg? By the looks of things, I have. We both found who we were searching for. Yeah, he was a jealous sod. Azt mondja, hogy ő meg a csávóért jött. De azt mondja, hogy régóta száraz a vér. A farkasok lehet, hogy csak a hullákra jöttek ide? Think she's got herself a new gallant. Tells the garrison he's gonna find the man and kill him. We know it's all talk, but then he disappears off to more for some dealings and doesn't come back. If you mean this comb, it was a gift from the dame. If only Yannick had bothered to ask, eh? He might not be rotting on a hill. I think he meant to ask her something else. He stole the old comb and bought her a new one in the hope they'd wed. Wed? Where would they have gone? Certainly not back to Northreach with a dame waiting. And we all know what happens to deserters. Igen, össze akar. Tell the dame I'm sorry for her loss. When the lads come to collect Yannick's body, I'll see that Tatienne is delivered to the Vale. Is that wise? Oh, there won't be any covering up this mess. Tehát így össze akartak volna házasodni. Úgyhogy ugye azzal Yannick dezertőré vált volna. I saw her in Moore just now. Tatienne meg már nem lett volna kurtizán. Might sound better coming from you. Fasza. I need to tell Isabel. Perhaps the comb will give her something to remember Tatienne by. Biztosan. Ja, és akkor már itt van ebben, vagy ezen a részen. You are still in one piece, I see. You will be pleased to hear that your companions have arrived. Közben megjött Sid. They said they would meet you at a little chapel to the east of here. Thank you, but you needn't have come all this way just to tell me. I was on my way to see you. You found her then? Yep. Rip. Tehát ez most Fade to Black elmondja, és már csak a reakciót látjuk. I see. My dear Tatienne. It is by no means uncommon for a client to fall for a courtesan. Especially a client who's young and far from her. Gyakori jelenség, én is azért mókáztam itt vele, hogy még sose volt olyan, hogy egy kurtizánba belezúgott valaki. I found this with Tatienne. I believe it was yours. Thank you for returning it. I shall see that it has a place on her pyre. Quest complete. Oké. Azért mondom, hogy most már level up. És egy meteorit. Állat. I should go. Before you do, I have one last gift. A token of my thanks. Rakétavető! Counts among its patrons several high-ranking officers of the Imperial Army. According to one of the looser-tongued gentlemen, it would appear that the legions are planning to march south. Or to mention the same thing. But did he mention that it was all of the legions? This is no mere skirmish. Were I to guess, I'd say the Emperor planned to abandon the capital. But that couldn't possibly be true now, could it? Csak információ. Szonidó, köszi a 73 hónapot. És Rinodius, köszönjük szépen
a fél évet. Gratulál az ezüstszínű becshez. Kafi. Szuper. Szóval van itt egy ilyen elhagyott kápolna, valahol itt fent északon, ezen a részen. Ott rejteznek szidék. Oda megyünk. Közben már meg akartam nézni itt az ability-ket, hogy mind tudnánk fejleszteni, ami most jelenleg megvan még nekünk, vagy megvan már nekünk. Ugye azt dumáltuk, hogy ezt az Ignition-t akartam én megtanulni, és meg is tanultam, de ki kell masterelni, azt mondtátok, ahhoz, hogy be tudjam tenni a másik iconhoz, ugye? Ja. Igazából, hát tegyük azt, is masterelném. És akkor az a lényeg, hogy majd még egy 1000-es kell rá, hogy jó legyen. És akkor utána betesszük. A 2 guild, azt ide kell tenni. Bármi lehet. Itt a chapel. És akkor itt vannak bent szidék. Targoncás Stan. Köszönjük szépen a 2 hónapot. Any trouble on the way? None worth mentioning. As I was telling Jill, it's worse than I thought. The capital's crawling with soldiers. And here I am, the deserter come home. Bizony, ebből lesz a gabasz. Vagy nem. Állat. Megvárták az estét. The Pleasure Houses. A kurva házak. Cheer up, you two. Can't think of a safer place in the Empire than a... brothel. Really? Doesn't seem very private. So then, how do we proceed? We'll be using the glass gate. Tonight, just after sunset. Lemegy a nap, megint sötét lesz, de jó. Where the shards are loaded for transport. That is one of the most heavily guarded points in all of Sambrek. But not the most, which is a start. Besides, I know a shortcut straight to the heart. A shortcut. And how exactly did you come to know about this fatal chink in the Empire's armor? Let's just say I may have attempted something similar before. And may have ended up running for dear life after being discovered by Bahamut, but that's not... Szegény Jill meg agyfaszt kap, hogy mindenhol csattogtatnak. Sid, if the mother crystals truly are the cause of the blight... If? You wound me, Jill. What I'm trying to say is, if the powers that be know all of this, why do they sit idle and allow it to continue? In case you haven't noticed, the God-fearing people of this realm and their pious leaders care for but one thing, themselves. And they'll do whatever it takes to hold on to power. The rest of us are just a means to an end.
The moment you raise your voice against them, you're decried as an outlaw, clapped in irons and slung in a cell to rot. An outlaw. Whoever controls the crystals controls the realm. But our kind can wield magic without them. To our rulers, we must seem the most convenient of tools. And the most dangerous. Logikus. But what makes them think they have the right to use us? To leave us to die when our bodies are spent? Does a nobleman weep for a broken mug? A torn tunic? Our fate means nothing to them. No, this isn't a battle you can win with words. Believe me, I've tried, but nothing ever gets through. The world is simply not ready to listen. So to hell with talking. If they won't give us a say, we'll decide our fates another way. You can't blame a man for wanting to bring an end to all this, can you? I can't. But what of all the people you mean to rob of their comforts? Are you happy for them to call you outlaw? Sid the Outlaw. Ah, that'll do me. You might at least pretend to take this seriously. Have a little faith, Jill. Even if you don't think much of my choice of digs. If it means my deeds will be remembered, I'll gladly play the role of villain. But first, we have a gate to crash. And once we're in, there'll be no turning back. So your best mate ready. The world won't... Ez biztos, hogy durva lesz, ami most jön. Jöp. Kettő. Jó. Na, let's go. Drake's Head. Ó, na várjatok egy kicsit. Ha ez a point of no return, srácok, ha ez a point of no return, akkor ezekhez a mellékküldékhez nem tudok visszajönni? Az új point of no return? Minden mellékküldi bukó majd. Bazd meg! Faszom. Akkor adjunk neki. Sietnünk kell. I've seen your face before. You're a friend of Martha's. Help us, I beg you. Mondjad, mi van? With what? Bandits in the Golden Stables. They're waving their swords around. I think they're gonna kill someone. Nem para. When I saw what was happening, I slipped out the back. I should have stayed, but oh, please help them. All right. All right. Thank you. How many were there? I was out of the door too fast to count. They looked a nasty bunch, though. Be careful in there, all right? Feker úr, köszönjük szépen a 72 hónapot, a Mister! Gratula! Gratula neked az új Dolph Lundgren badge-hez. 6 év öreg. 6 év. Nagyon szépen köszi a támogatást. Golden Stables my ass. All Martha's hiding back here is coppers. Most rábasztatok, öreg. Oh, that's a fine sword, friend. Heavy though, I expect. What say we relieve you of it? Mutasd, mit tudsz. Get him, lads. I want that blade. Let's get this over with. Nem olyan nagy a pofája. Meghaltak. Zsír. A Kedli, köszi a 64 hónapot.
he is! The hero of the Golden Stables! People think twice about pushing us around again, thanks to you. We're lucky you were nearby. Ja, pont a közelben voltam. Good cowards wouldn't have dared set foot in the place if I'd been here, of course. But you weren't. I thought you told me you had someone watching the place. The Blood Axes keep an eye on the tavern, yeah. When they're not busy keeping the peace, that is. I've spread them as thin as they'll go. The Empire might be in charge, but that don't mean they care to keep us safe. If it weren't for the Blood Axes and me, szerintetek ez a mellékküldetés ennyi? for fear of what might happen to him. I see. Then you do Rosaria a great service. Just as you did today. You're a useful man to have around. Here. And there'll be a mug of something tasty waiting for you whenever you next stop by. Right, we've got work to do for to make this place presentable. You best be going before I arm you with a mop. Itt konkrétan a leírása a sztorinak, vagy a küldetésnek hosszabb volt, mint maga a küldetés. Kemény. Oké. Szóval a local mapon itt nincs több. Úgyhogy mehetünk a következő helyszínre. Igen. Ami... Igen, Lost Wingben több is van. Azt tudom. Legalább 2 láttam itt. De csak haladjunk szépen sorban. Ah, you're Sid's man, if I'm not mistaken. Yeah. Couldn't trouble you for some assistance, could I? De hogy nem? It depends. What do you need? Some new bearers from Oriflamme just arrived, and it cost Master Quentin a pretty penny to convince their owner to part with them. Köszi Fori, neked is a 19 hónapot. Can't get a peep out of them, try as I might. They're probably terrified of you. You're probably right. Dare say it'd take a bearer like yourself to open them up. So, will you have a word with them? Help them settle in? Rábeszélős küldetés. I can try. That'll do me. Tell them they're safe, and that if they need anything, they just have to ask. I'll let them know. Appreciate it. They're sitting over there, taking a long overdue breather, looks like. És velük kell beszélni itt. Ők nagyon túlságosan félnek Alain-től. So you're the new arrivals. Is there anything I can get you? You're safe here. They don't punish people like us for speaking our minds. Truly. I'm hungry. My sister too, we're starving. Milyen durva nem, hogy ezekkel a mellékküldikkel csak egy picit, de mélyítenek ezen az egész bearer dolgon. Most is csak egy kis empátiát kell mutatni. You stay here and rest. Kaját kell szerezni nekik, meg kurva éhesek. Ne foglalkozz vele, Szószi. Én sem foglalkozok vele. Ha nektek tetszik? Nekem az elég. I'll have 2 plates of whatever you're serving. Sorry. We've enough mouths of our own to feed without tending to the wants of outsiders. It's not for me. It's for some new arrivals. Oh, my apologies. I didn't see the mark. So you're a comrade? Bizony. Well, in that case, you may have whatever you require. Take all the bread and wine you Viszont want. nekik kaját. Meg is empátia, hogy igen, mi is bearerek vagyunk, tudom, mekkora szopó, stb. Of course it is. I do as Master Quentin commands, as do we all. And Master Quentin commands that none of his favoured guests be left wanting. Well, don't keep our new comrades waiting. Take what you need and see that they eat their fill. Okay. Bread and wine. Hopefully this will be enough. Kenyér és bor. Senkinek nem kellett soha semmi más.
azért kíváncsi vagyok a mai földből neveztett gastroenterológusok mit szólnának ehhez. Don't tell me. Turnips for supper. És proteinpor meg beférne a diétádba, öreg? That bear is... Yeah. Bread and wine from the tavern. Praetorius, örülök neki, hogy tetszik. Truly. Na, miért kennyi legyed? Ez az. Pont jó lesz. Értekezünk majd a glikémiás indexről. Felszívódás sebesség kurvára nem mindegy. Remélem, hogy teljes kérdésű volt. Never in all my days. Brother, this place is like a dream. We sat and no one shouted. We ate and more was offered. I know. I can't believe it. You're free now. And the next time you're hungry, you need only ask to be fed. Bocsi, csak itt trollkodok, mert amúgy meg nagyon durva ez az egész. Igen, hát tulajdonképpen ez egy ilyen rabszolgatörténet, egy megkülönböztetésről szól. Igen, és itt Lost Wingben van még egy. Back, are you? Did Master Quentin something? Azaz. The shad's all salted and smoked. Meg lesznek szerintem ezek viszonylag gyorsan, de amúgy meg érdekesek. Meg mondta Nessai az Aputás podcastben, hogy elvileg egyre durvábbak a mellékküldetések, tehát lesznek nagyon faszák is. Elvileg. Ó, hogy mert ugye tulajdonképpen nem is rabszolgasságról van szó, hanem megkülönböztetik a beareröket a többi embertől. Ugye a társadalom egyik része ugye szolgának használja őket, a másik része totálisan kirekeszti, gyűlöli, stb. Hello? I want no trouble. Azt tudom, ki vagy. Wait, that's... Ah, glory to Griga. You were the hanged man. I took you for a rogue. Hanged? If you're a friend of Master Quentin's, then perhaps you'll help me. His vineyard, Lost Wing's pride and joy, has been beset by a plague of giant András, így van. And you need someone to solve your pest problem. I do indeed. I've never seen them so far from the forest, nor so mean for that matter. I suppose the smell's got them worked up. And little wonder. This'll be the Gépadrész, finest nekem is crop we've ever ugyanolyan known. sötét a játék, mint nektek. Azt látjátok, amit én. But they won't flee from the likes of me. Remélem, hogy If I én don't nem bring vagyok those olyan grapes in sötét. for pressing soon, Master Quentin will have my guts for garters. You look like you can handle that blade of yours. Will you put it to use for a comrade in need? Please. Nyugi van, Rid us of segítek. these wasps so I can be about my business. Azért mondom, hogy sajnos a game nekem is ilyen sötét. I'll see to it. Oh, thank you. You'll find them over at Gotan's Bales on the edge of town. And hurry, Lost Wing needs those grapes. Pusztul a bor, mert sok a pest! Ki kell őket herélni. Aha, tehát akkor ide kell jönnünk. Ott voltak azok a mezők, és akkor gondolom ott kell a kártevőket kifingatni. Köszönöm, Gokenstein, így van. Alacsony nálunk a felbontás? Mire gondolsz? A játék felbontása? Vagy a streamé? A few wasps shouldn't give me too much trouble.